Sziasztok! Megnézzük a lelkitársakat, vagy mi újság van a lelkitársakkal, mit lehet róluk tudni, hogy vannak ők. Az én értelmezésemben a lelkitársak nem csak férfi és nő kapcsolódása lehet, és nem csak párkapcsolatra lehet szó, hanem lelkitársak mindazok, akikkel egy lélekcsaládba tartozunk, és ők arra szövetkeztek velünk az leszületésünk előtt, hogy segítenek bennünket az életfeladatunk megvalósításában, és ez a segítség egyáltalán nem jelenti azt, hogy szuper jó, pozitív megélést hoznak a számunkra, hanem akár úgy is segítsetnek, hogy tanítanak bennünket alázatra, elfogadásra, türelemre, és úgy is segíthetnek, hogy újra és újra a képünkbe tolják azokat a feladatokat, amiért születtünk, tehát mint életfeladatokat megmutatják. Ez az én értelmezésem, és ennek megfelelően készítem én a videókat, és akkor most megnézzük, hogy akik itt vannak, és lehet ezért párkapcsolat is, meg szülő-gyermek kapcsolat, meg munkatárs is, de az a lényeg, hogy most akiknek a lelkitársi kapcsolatait meg fog mutatkozni, náluk milyen energiák vannak, mit tudhatunk meg az ő kapcsolatukról, mit mutatnának egymásnak, és ezt hogyan lenne jó, ha értelmeznénk. Lássuk, mit mutatnak meg. Hát, valószínűleg ők, az egyikőjük biztosan nagy változás előtt áll, nagy átalakulás előtt, akár egy kapcsolat vagy munkahely lezárása előtt is állhat, viszont ezt ő nem szeretné. Nincs meg benne a kellő kitartás, a bátorság, nincs meg benne az, hogy ő lépjen, mert ott van benne az a természetes félelem, amit ő a saját családjából hoz, vagy a családjával kapcsolatosan vannak benne olyan félelmek, hogy mit szólna hozzá a családom, ha én ezt megtenném, mi történne akkor, ha kiderülne, hogy én ezt meg azt csinálom, meg hogy én ilyen nagy változást, meg akár ki is tagadhatnának, vagy tehát, hogy így a család mit szólna hozzá, ez a lényeg. Tehát ez az, ami őt megakadályozza abban, hogy megmerjen lépni egy őrült nagy változást. Na megnézzük itt, hogy mit jelent itt az ellenség, hogyan nyilvánul meg ez az akadályoztatás, ami valamelyik őket akadályoztatja. Hát ez a lelki, leginkább lelki akadály, leginkább hát nem is azt mondanám, hogy a gondolatvilágában, hanem sokkal inkább annak a nézőpontjában, hogy lehet-e, szabad-e nekem ilyet tenni, hogy egyáltalán én tehetek-e ilyet, így értem ezt a lelkiséget, tehát nem a gondolat az, hogy hogyan, tehát még nem tartott a kivitelezésnél, hanem azok a mély hitrendszerek, és azok a mély berögződések, hogy én egyáltalán tehetek-e ilyet, hogy ilyen nagyot változtatok. Megengedhetem-e magamnak azt, hogy én másképp gondolkodjak, mint ahogy a családom tette. Megengedhetem-e magamnak azt, hogy én annak ellenére, hogy a családban az a szokás, az a mondás, hogy itt nem válunk, vagy nem változtatunk meg, vagy hogy tovább kell vinnem a családi dinasztiának a munkáját, a szokásait, de én úgy döntöttem, vagy úgy döntenék szívem szerint, hogy én másképp csinálnám a dolgokat. És akkor itt lehet akár hétköznapi szokásrendszer is, hogy főzöm az ételt, hogy rakom rendbe, hogy tartom rendbe a lakást, itt bármiről lehet szó, tehát egy ilyen rebellis hozzáállást érzékelek itt, amihez egyenlőre úgy érzi, hogy nem biztos, hogy neki joga van ehhez. És ez nagyon nagy kontrasztot okoz benne, nagyon nagy ellenállást, és ennek az energiája mutatkozik meg itt. Na nézzük még itt a félelmek, hogy mi az, amitől ő valójában fél,
azon túl ugye, hogy a családi dolgoktól, lehetséges, hogy ő erről már beszélt korábban, hogy neki milyen gondolatai, vágyai lennének, vagy már megfogalmazta korábban ezeket a reményeit, hogy hogyan, de az is lehet, hogy már megpróbálta egyszer korábban, és nem sikerült. És akkor ez a kudarc élmény is ott lehet a félelmei mögött, hogy ő már próbált korábban változtatni, akár ebben, vagy akár más témában, és akkor nem sikerült. És ez a kudarc, ez az, ami most benne félelmet kelt, hogy hiába érzi itt a változtatás szükségességét, de mi van, hogyha ez sem sikerül. Tehát nem elég, hogy jogom van egyáltalán a változtatáshoz, de hogyha még megismerném lépni, akkor ott van valamiféle olyan nagyon nagy félelem, és akkor ha nem sikerül, akkor ezt megint ellenem használják fel. Tehát itt valamelyik nek ilyen nagy dilemmája van, és ebben kellene a másik személynek segítségére lenni. Tehát ez itt az energia. Úgy látszik, hogy ez a lelkitársi kapcsolat egy ilyen energiát mutat. Megnézzük, hogy akkor egymás iránt milyen gondolataik vannak. Mit gondol a férfi lelkitárs a nőiről, akit férfivel jelöl a lap. Kettőt kérnek szépen, és a férfi mit gondol a nőről, és a nő a férfiről. No, hát a férfi úgy gondolja, vagy az, hogy el kell titkolnia a családja elől, az, hogy van valaki, akivel ő így megoszthatja a dolgait, tehát, hogy van neki ez a lelkitárs, vagy az, hogy amit a női lelkitárs mond neki, az nagyon is eltér attól, amit a családban ő megszokott, nagyon más, és ez a kettősség, ez ott van a férfiban. Na nézzük a hamisságot, hogy mit jelent itt. Mit jelent itt ez a hamisság a férfinál? És a ház. Hát lehet, hogy itt a férfiban megfogalmazódhat egy olyan is, hogy amit mondtam az előbb, hogy egy régóta meglévő hitrendszerére világít rá a női lelkitárs, hogy az nem csak úgy értelmezhető, vagy annak másképp is van értelme, és a férfinál pedig, vagyis a házzal kapcsolatosan, tehát a családdal kapcsolatosan pedig azt is jelenti, vagyis azt is gondolja, hogy akkor amire ő vágyik, azzal ő elárulja ezt a családot, vagy elárulja ezt a családi mintát. Hát bizony lehetséges, hogy amit az előbb láttunk, hogy kudarcba fulladt neki a korábbi változtatási készsége, vagy a szándéka, az emiatt van, hogy ő fél attól, hogy tulajdonképpen akkor ő neki akár a családja iránti szeretetet kell kidobni az ablakon, mondjuk, így gondolhatja, vagy pedig a szeretetről alkotott elképzelését kell olyan módon megváltoztatni, amire ő pillanatnyilag nem kész. De mindenképpen itt nagyon mély érzésekről van szó, ami lehet például a női lélektárssal kapcsolatosan is, tehát hogy a vele kapcsolatos érzéseit is meg kellene változtatni, és arra sem biztos, hogy készen áll. Minden esetre itt a gondolatai tekintetében a női lélektárs az kapcsolódik az előzőhöz, tehát így itt akkor azt mondanám, hogy amit az előbb láttunk, az sokkal inkább a férfivel jelölt személynél aktuális, és ő neki van ez a nagy dilemmája. És akkor a női részről pedig azt látjuk, hogy ő úgy gondolja, vagy abban reménykedik, hogy itt
miben is megnézzük, hogy mit jelent a remény, mert hogy reménykedhet abban is, hogy ezt az idősebb szemét választja, meg abban is, hogy nem, tehát akkor megnézzük, akkor a reményre mit kapunk. És a özvegyasszonyra no, hát azért is kérdeztem meg, mert itt azt érzékeltem már az előbb is, hogy itt megváltoztatná a férfi, abban reménykedik így a női lélektárs, hogy a férfiban ez a domináns női hozzátartozó, az annak az befolyásolási ereje, a befolyásolása az megváltozik, sőt, itt azt mutatják a lapok, hogy tulajdonképpen azok a szokások, amiket így ez a női hozzátartozó itt a férfinál, az kialakított az életükben, vagy a család szokásrendszerében, akkor az jelentősen meginog és megváltozik, és itt a másik oldalon is azt mutatja meg, hogy talán sikerül a férfinak úgymond eltávolodni ettől a hitrendszertől és megújítani, tehát hogy nem lesz az akadálya, a megújulásnak nem lesz az akadálya az, amit eddig élt, vagy amit itt az idősebb, vagy a családhoz tartozó személy képvisel, vagy annak a befolyása. Szóval, hogy itt a lényeg az, hogy abban reménykedik, hogy képes a férfi, a gondolataiban, képes a férfi ennek az erőnek, amit ez a személy képvisel a családon belül, vagy az ő életében, képes lesz neki ellenállni, és megváltoztatni az egész hozzáállását, ami ahogyan eddig volt. Na, megnézzük akkor, hogy milyen érzésekkel vannak egymás iránt, mit éreznek egymás iránt, mert eddig ez akár egy baráti kapcsolatról is szó lehet, itt nem kifejezetten párkapcsolatot érzékelek, de mint mondtam, a lelkitársi kapcsolat az lehet ilyen is, nem kell párkapcsolatra feltétlenül gondolni, de nézzük, hogy milyen érzések vannak itt egymás iránt. Kettőt ismét, tehát a férfi mit érez a nő iránt, és a nő mit érez a férfi iránt. Hát a férfiban újra és újra remény ébred, mi iránt, megnézzük. A váratlan örömre, kérnék szépek. És a reménnyel kapcsolatosan. Hát azzal kapcsolatosan van benne az érzés, hogy a női ike, vagy a lélektárs az képes megváltoztatni, vagy képes a múltnak a szenvedéseit átalakítani, amit a férfi szenvedésként élt meg, azáltal, hogy ő megbeszélheti vele azokat a dolgokat, ami neki nehézséget okoztak, ami miatt ő úgy érezte sokszor magát, hogy ő a semmi közepén van, és ebben reménykedik, hogy ez a női lélektárs az ilyen kommunikációs jelleggel is, és a kommunikáción keresztül is képes ő neki érzelmi támogatást is adni, mert itt a remény azért az jelent egyfajta érzelmet is, és nem csak pusztán beszélgetést. Meg itt megjelent itt
Az állandóság az pedig egy sokkal mélyebb szintű kommunikációt jelent, tehát nem az a felszínesen elcsevegünk egymással, és akkor jó lesz, hanem itt tényleg azt mutatja, hogy a férfi részéről itt komoly, mély bizalom és hit van, hogy a női lélektárs az ő neki tud segíteni. Na és akkor nézzük a női részről, ott ő erősen gondolkodóban van a férfival kapcsolatosan. Na nézzük miért. Lássuk a betegséget. És a gondolatot is. Lehetséges, hogy azért, mert a női lélektársnak más jellegű elképzelése van erről a kapcsolatról, és itt megint arra utalnak az érzések, hogy őt zavarhatja az, amit a férfi megél a saját családjában, akár a saját kapcsolatában is, és akár arról is lehet szó, hármas kapcsolatról is, vagy valaki olyannal találkozik, aki a női rész, vagy a női lélektárs szerint hát nem biztos, hogy jó hatással van a kettejük kapcsolatára, de minden esetre itt az érzések most nem ez a mély lobogásról szólnak, ez egy nagyon is elkötelezett lelki kapcsolat a kettejük között, de nem ez a nagy szerelem, ez a nagy lángolás. Ez jelentheti azt is, hogy azon már túl vannak, ez jelentheti azt is, hogy már egy lehiggadt, stabil, érzelmieken alapuló kapcsolat van, tehát hogy nem most találkoztak, hanem ők már ismerik egymást, ők már egy ideje próbálják egymásnak a szemléletét, a lelki világát megérteni, és csiszolódnak egymás által. Ez is lehetséges, hiszen, mint mondtam, a lelkitársak ezért találkoznak, hogy segítsenek az életfeladatuk megoldásában, és ez pontosan eléillik, de itt látható az is, hogy ehhez társul a mély lelki kötődés és kapcsolódás. És megnézzük akkor, hogy mire lehet számítani a következő 1-2 hetes időszakban, ennél a lélektársnál, párnál, náluk, mire lehet számítani. Mire lehet számítani? 1-2 hetes időszakban. Minden esetre itt továbbra is megmaradnak azok a régről hozott családi minták, és ennek a kommunikációja. Azt hiszem, hogy itt nem egy ilyen gyors, lefolyású, hamari eredményt mutató eseménysort látunk, hanem ez egy nagyon megalapozó dolgot mutatna. Nézzük még itt az ajándékot. Na, itt jelent meg először, hogy itt a kapcsolatban azért van ám több is, mint amit az előbb láttunk. Itt azért ott van lehet, hogy a vágy az anyagiakra. Tehát, hogy az anyagi síkon is egymás iránt is megvan a vágyódás, meg arra, hogy a kettejük anyagi helyzetét összehozzák, de az is lehet, hogy közös vállalkozásban, közös munkában gondolkodjanak, és ez lenne az, ami közös irányt jelenthet a számukra. És megnézzük még az üzenetet, hogy mi ez a kommunikáció. Lehetséges, hogy itt úgymond távkommunikáció van, tehát hogy valamilyen telefonon, interneten keresztül beszélnek, mert azt mutatják a lapok, hogy nem személyes találkozásról van, hanem egyfajta olyan szokásokról, egyfajta olyan beszéd
témáról van szó, amihez megfelelő a távolságban, távolsági beszélgetés, és ehhez kapcsolható az, amit az előbb mondtam, hogy ők ilyen lassú folyamatot, lassú érlelődő átalakulást mutatnak, újra és újra megjelennek azok a lapok, amiket eddig láttunk, tehát amiről itt beszéltem, annak a folytatása látszik a következő 1-2 hetes időszakban is. Egyfajta olyan, mint ahogy az előbb mondtam, csiszolódás, mélyülés megy végbe ebben a kapcsolatban, ami arra enged következtetni, hogy hát ennek lesz folytatása. Szép lassan, csak türelem kell, és akkor itt valószínűleg a női részről, mivel erről nem nagyon beszéltek a lapok eddig, az ő oldaláról, lehet, hogy az ő oldaláról pontosan erre a türelemre tanítja őt ez a lélektárs, hogy nyugodtan várni, és tudni, hogy mi történik, és közben nem csak ülök és nézem, és várom a sült galambot, hanem dolgozom magamon is, megtalálom a magam életében is azokat a nehézségeket, amivel a férfi lélektárs most küzd. Köszönöm, hogy itt voltatok, köszönöm a lájkokat, a feliratkozásokat, aki még nincsen feliratkozva, a kommenteket is. Köszönöm mindannyiótoknak, hogy így követitek az oldalt. Ha bármilyen kérdésetek van, akkor írjatok nyugodtan a leírásban található elérhetőségre. Nyugodtan tudtok hozzám fordulni, hogyha asztrológiával, vagy bármilyen ilyen önismereti tanfolyamon szerzett tudást szeretnétek magatokra szabni, akkor azokat át tudjuk beszélni így is, hogy egyénire szabva, hogy mi az, amit abból magatokra lehetne, és hogyan lehetne ezt megoldani, mert sokszor van az, hogy elvégzünk egy tanfolyamot, de igazából nem tudjuk, hogy ezzel mit kezdjünk, így konkrétan, és ehhez tudok ilyen ötletet adni, segítséget, hol induljon, hogyan induljon el valaki, és mit kezdjen vele, hogyan hasznosítsa az életében, az őre hogyan vonatkozik, ez ügyben is kereshettek. Mindenkit szeretettel várok, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!